Hát, sziasztok! Újra itt a csatornámon. Ebben a, hát, valószínűleg rövidke videóban azt az egy-két dolgot szeretném nektek megmutatni, amiket az utóbbi időben beszereztem, mert mindenhol csak úgy egy-két dolgot vettem, szóval nem tudtam volna egyik márkáról sem úgymond egy haul videót csinálni, szóval most itt szépen összeválogattam mindent, amit az utóbbi pár napban, egy-két hétben, egy-két-három hétben rendeltem vagy vettem, és ezeket fogom most nektek megmutatni. Az első kettő dolog, amit most nem fogok tudni megmutatni, az az egyik az új telefonom, egy Huawei P30 Lite. Ezzel kamerázok jelenleg, szerintem ti is látjátok, legalábbis szerintem nagyon feltűnő a különbség, hogy sokkal-sokkal jobb a kép minőség. Ezt a telefont igazából úgymond hozzám dobták az előfizetésemhez, és ezt csak kameraként fogom használni. Szóval most három telefonom van. Na mindegy, és erre még le kell töltenem néhány appot, hogy azon tudjam majd ezentúl vágni a videókat, hogy ne kelljen átrakni a másik telefonra, aztán megint vissza, meg ide-oda. Na mindegy. A másik pedig ez a lámpa, ami ilyen gyönyörű szép karikákat varázsol a szemembe. Ezt végül is meg is tudom mutatni, csak egy pillanatra most így elvakítalak titeket, ez egy ilyen kör alakú lámpa, én icike-picike lábakkal. Régóta akartam, hát nem ilyet sajnos, mert azt írták neten, hogy 100 nem tudom hány centi a lába, és akkor megint egy ilyen 15 centis kis cucc, és akkor valószínűleg ki fog derülni, hogy nem centit írtak, hanem millimétert. Mindegy, funkcionál, csak így el kell rejtegetnem majd úgy egymás mögé a dolgokat, mert a képen ráadásul az is volt jelezve, hogy a lámpa közepéből kijön egy ilyen telefontartó, hogy én csak ide bele tudjam tenni a telefont, és kész, nem, így bújtogatni kell, na mindegy. Jó lesz ez így, legalábbis nekem egyelőre nagyon tetszik. Gyors info, hogyha valakinek nagyon szembetűnő lenne, milyen sárga a fogam, konkrétan ma 4 kávét ittam meg, és most értem haza, és még nem volt időm fogat mosni, ugyanis most voltam vizsgán, gyors átöltöztem, összeszedtem a cuccokat, amiket meg akarok mutatni a videóban, és igazából most tűnik nekem föl, hogy hát nem éppen a legfehérebb, főleg ebben a fényben, nem baj, kezdjük is el. Az első, elfogytak a farmerjaim, vagy az összes kinyúlt, vagy csak szimplán egyszerűen, de kinyúlt, igen, vagy az egyik kifeslet a seggénél. Szóval bementem a Takkóba, ahonnan a kedvenc jeginszem van, és vettem egy majdnem tök ugyanolyat. A teteje ilyen, hogy tényleg csak gumis. Ezt így felhúzod, leveszed, XS-es méretben vettem, ilyen tök egyszerű, világos kék színű, ez még lehet, hogy már koszos, mert ezt pont ma reggel dobtam be, hogy na jó, most már ideje lenne kimosni, mert azért már 5 napja folyamat rajtam van, vagy 4. 17 euróba kerül újonnan, vagy 18 euróba, szóval egyáltalán nem drága, és szerintem nagyon jó a minősége, szóval én soha nem voltam Takkó fan, és akkor egyszer ott megvettem, azt hiszem akciósan 10 euróért egy ilyen jeginset, és az a kedvencem. Nagyon kényelmes, puha az anyaga, stb. És bementem, hogy én egy ilyet keresek, és hoztam egy ilyet, és hoztam még kettő másik farmert, mind a kettő, az egyik talán egy kicsit sötétebb, mint ez, de az nem jeggings, annak van rendesen gombja, a harmadik pedig egy, hát nekem egy kicsit ilyen tini kinézete van, tudjátok, ez a nagyon halvány farmer kék, keverve sötét kékkel és kicsit ilyen foltos. Szerintem tudjátok, mire gondolok. Azt a másik kettőt most nem akartam megmutatni, mert igazából farmer. Azt hiszem a másik kettő csak 10 euró volt, mert akciós volt, szóval király. Illetve a Takkóba vettem még egy szürke és halvány rózsaszín mellényt, mindössze 6 euró 50-ért, de az a munkahelyemen van, mert fázós vagyok, és gondoltam, ez akkor maradhat is ott a székemen, szóval ezt most nem fogom tudni megmutatni. Folytassuk a depotos cuccokkal. A depot, erről már csináltam egy videót, ez egy Németországban, illetve azt hiszem Ausztriában és Svájcban megtalálható dekorációs bolt, a legjobb, ajánlom. Én is dolgoztam ott, anyukám is ott dolgozik, húgom is ott dolgozik, a másik húgom pedig gyakorlatozott ott, szóval ez ilyen családi dolog. És most az akciók során megvettem mindössze 2 euró 50-ért ezt az adventi kalendáriumot, mert hát
Alacsony töltöttség. Mert hát soha nem késő. És igazából én ezt karácsonykor nem akartam megvenni, mert csak csoki van benne, meg egy 5 eurós kupon. De úgy voltam vele, hogy most 2 euró 50, hát már csak az 5 eurós kuponért megveszem, mert így akkor 2 euró 50-et ingyen kaptam, és még van benne néhány csoki is. Ja. Ez volt egy depotos. Aztán a másik, az ez a kis füzetke. Az a poén, hogy ezt a vizsgámra vettem, és el is vittem magammal, és végül csak egy papírcetlit használtam, szóval... Ez amúgy eredeti áron 4 euróba kerül, de ez is akciós volt, már nem tudom, hogy mennyi volt. Ilyen szép, márvány mintás, I am very busy felirattal, és belül pedig sima egyszerű fehér lap, spirálos. Ez az irodában nekem tökéletes lesz. Aztán van itt még 2 dolog. Megmutatom egyszerre. Ezek is karácsonyi dolgok, a leárazáson vettem. Ez eredeti áron 4, ez eredeti áron 3,60, és azt hiszem 50% kedvezménnyel volt mind a kettő. Ez egy ilyen szép, nem tudom mennyire látszik, ilyen petrol, ilyen méregzöld színű tollak a végén ezüst csillámmal, és ehhez vettem ilyen ezüst ragasztható kis dekort. Ez majd jövőre ajándékokat csomagolni, ilyen kis díszítésnek szerintem nagyon-nagyon szép lesz. Ennyi a depotból. Aztán van itt a Csibóból még egy dolog, méghozzá egy ilyen fokhagyma prés és szeletelő. Így 10 euróba került, ez is le volt akciózva. Ránézésre nagyon jó izének tűnik, minőségnek. Mondjuk én alapból szeretem a Csibó minőséget. De ez hogy működik? Így, de így jó. És akkor belerakod a fokhagymát, és így lefele kell nyomni. Nem volt fokhagyma présem, és már rengetegszer jól jött volna, szóval végre beszereztem egyet. Aztán van itt a H&M-ből is. Hát itt most egy dolog, de igazából lenne még 2, amiről fogalmam nincs, hogy hova raktam. Kajakra. Mert volt még egy nyaklánc, meg egy hajcsatkészlet. Nem emlékszem, hogy hova raktam. Tényleg nem. Majd körbe kell néznem. És ez pedig egy Billie Eilish-as pulcsi. Egy ilyen gyönyörű, szép, sikkes, nőies, neonzöld színben. Bocsánat, ez azt hiszem 25 euróba került, szóval egyáltalán nem volt olcsó. XXS-es méretben rendeltem, mert sejtettem, hogy ha valami Billie Eilish kollekció van, akkor ilyen oversize dolgok lesznek. Szóval ez drága volt, úgyis, hogy 10% kedvezményem volt, azt hiszem, de Billie Eilish, és újonnan nagyon rá vagyok kattanva a zenére. Szóval úgy voltam vele, hogy most van relatíve olcsón egy Billie Eilish kollekció, megveszem, és amúgy nagyon-nagyon puha, a cetli még rajta is van, eddig csak felpróbáltam. Ezt ilyen old otthoni pulcsinak vettem, tudom, hogy otthoni pulcsinak elég drága, de... Egy dolog van a Reeboktól, méghozzá egy ilyen tök egyszerű, szürke, relatíve hosszú basic shirt, ez azt hiszem, hogy valami 4-5 euróért vettem, mert ott is leárazások voltak, plusz még volt valamilyen kedvezmény hozzá. Nem tudom, látjátok-e, nagyon pihe, puha, ezt is ilyen otthoni pólónak, illetve pizsi pólónak rendeltem, XS-es méretben, szóval tényleg egy ilyen egyszerű, ilyen melíros szürke póló. És közben gyors megnézem, hogy ki írt. Illetve rendeltem pár cuccot a Shein-nél is megint. Á, főnököm, csak gratulálj. Az egyik az, ami rajtam van, ez a gyönyörűség. Hát fölállok, hogy lássátok. Középen meg lehet kötni. És igazából ez egy ruha. Szóval tényleg jó hosszú. És én amúgy egyáltalán nem hordok ilyen... ilyen mintás dolgokat, de ez nagyon-nagyon megtetszett. És szerintem egész jól is áll, és ez a rúzs, ami rajtam van is teljesen jó hozzá. Hát azt előre látom, hogy párom ki fog rohanni a világból, mert ő egyáltalán nem szereti ezt ilyet, de nekem nagyon megtetszett, és úgy voltam vele, hogy jó, hát azt akkor mindenkit megtartjuk. A másik pedig
Ja, ez hát lehet, hogy 20 euró körül is megvolt, vagy legalább 10 valamennyi, de nagyon megtetszett. A másik pedig egy ilyen aranyos kis blúz. Ez azért tetszett meg nagyon, mert szerintem kicsit ilyen magyar mintára hajaz, hasonlít, XS-es méret. Itt ujjatlan, és végig ilyen kis fodrok vannak itt egy ilyen V vonalban, illetve itt alul is ilyen kis fodros, meg jó izé, ráncos. Ja, szóval ez is nagyon megtetszett, és ez akciós is volt ráadásul, meg nem mondom, hogy mennyi, azt hiszem ilyen 7 euró körül. Egy másik síni rendelésem pedig még érkezik, azt is meg fogom majd mutatni. És akkor végül az utolsó dolgok, ezt direkt egy dobozba raktam, hogy meglegyen minden. Most ebben az egész Rossmann bevásárlásomat fogom megmutatni nektek. Van itt női cucc is, de igazából leszarom, most miért titkoljam. Először is vettem pisztáciát, mert pont aznap vettem az egyik bevásárlóközpontban is az olcsó minőségű, mert olcsó márkájú pisztáciát, és ez konkrétan a Rossmannnál még olcsóbb volt, szóval úgy mondtam, hogy akkor veszek még egyet. Aztán vettem egy csomó maszkot már megint. Megint csak azzal a céllal, hogy majd nyereményjátékon, kokon majd jó lesz. De akkor nézzük is, hogy mi mindent vettem. Az egyik egy marula olajas arany álom névre hallgató, ez mondjuk fürdősó. Egész kellemes illata van. Ezt csak azért vettem meg. Egyrészt már limited edition. Másrészt meg érdekel, hogy tényleg ilyen szép arany lesz-e a fürdővíz tőle, szóval valamikor felkéretőzök anyáékhoz, és birtokba veszem akádjukat. Aztán van itt még kettő ugyanolyan maszk. Ezeket azért vettem meg, mert kijönnek a forgalomból, és azt hiszem 30 centbe kerültek. Mind a kettő egy ilyen lehúzható, pattanás elleni maszk. És ez igazából ajándékba is tök jó akár, ment ilyen kis apróságnak, illetve egyet tényleg az egyik nyereményjátékos dobozba gondoltam. Aztán van itt még kettő ugyanaz a háttérsztori, kijön a forgalomból akciós, ez pedig pórusokra van, nagy pórusokra. Ja, ennyi. Ezt mindenképp ki akarom próbáltatni a párommal, mert neki mindenhol tele van pórusokkal. A másikat pedig lehet, hogy szintén berakom majd egy nyereményjátékos dobozba. És az utolsó maszk pedig egy ilyen aktív szenes. Utóbbi időben mindenhol veszek egyet, hogy kipróbáljam, hogy melyik a legjobb, melyik használ a legjobban, mert eddig úgy egyikszor se dobtam el az agyam, megmondom az őszintét. Ja, ez pedig talán 50 centbe került. Vettem még kettő pezsgő tablettát, mert azt hiszem mind a kettő akciós volt. Az egyik egy vas plusz vitamin cseresznye ízben. A vas hiányom biztos, hogy van, mert tele vagyok folyamatosan véraláfutásokkal. A másik pedig egy magnéziumos, arra szintén szükségem lenne, mert körülbelül minden nap begörcsöl egyszer a talpam, úgy köbben semmitől. Aztán vettem még egy ilyen Gliss-Kur hajkifésülő sprét. Én ezt mindig használom, és amit eddig használtam, az sajnos kifogyott. Eddig én az olajos Repair verziót használtam, ami ilyen arany és fekete színű csomagolású. És most viszont ezt a pinket hoztam el, mert hát az van ráírva, hogy megjavítani, ahelyett, hogy levágni. Express Repair, és hogy ez hosszú hajra van, keratin szérummal és mikro felépítő cuccokkal, és hogy azonnali kifésülhetőséget ígér, illetve szép hosszú hajat és puhaságot. Ja, szóval most ezt fogom használni, amíg üres nem lesz. Illetve ez mondjuk egy abszolút átgondolatlan vásárlás volt sajnos. Vettem egy ilyen Garnier Body Repair testápolót. Nem minthogyha nagyon... Na, még egyszer. Nem is nagyon szoktam használni testápolót, és hogyha használok, konkrétan van legalább 3 tubussal, és egyik se lesz üres évek óta. Szóval ezt igazából annyira nem is értem, hogy miért kaptam rá. Csak eszembe jutott, hogy mikor még
Bocsánat, hogy mikor még Magyarországon éltünk, anyu egyszer vett egy ilyet, mert valaki ajánlotta neki, hogy fú, hát, hogy ez mennyire jó. És úgy emlékeztem, hogy ez tényleg egész jó volt. Ja, szóval ezt ki fogom próbálni. Ennyi. Mert hogy ez ilyen feszes, már hogy a szárazságtól feszes bőrre van, kanadai juhar lével, és nagyon száraz bőrre van, dermatológiailag tesztelt, és ilyen recés bőrre van, szóval ez a lábamra tökéletes lenne, mert nekem gyerekkorom óta brutál, érdes, száraz a bőr a lábamon, de egyszerűen lusta vagyok én folyamatosan kenegetni. És végül az utolsó, amit vettem, ez az a női dolog, amiről az elején beszéltem, hogy most mutassam, vagy nem mutassam, de igazából ezt is akkor vettem, szóval miért ne? Ez pedig az Always-nek a nem túl vastag, de nem is a vékony betétje. Ezt szeretem, hogy az utolsó pár napra, amikor úgy pont van annyi, hogy ne lehessen szexelni, de még sincs olyan sok, hogy szárnyas betéttel, meg pelenkával mászkáljon az ember, és én nekem abszolút az Always márka vált be minden téren. Anyukám például utálja, egyáltalán nem szereti, mert hogy ez így nagyon nedv szívó, én pont ezért szeretem, mert úgy beszívja a cuccost, amit kell, hogy utána nem foltoz úgymond annyira, hogyha ez most nagyon hülye példa, de ezzel tudom érzékeltetni, hogy egy normál betéten, hogy nagyjából hogy megmarad a tetején a cumó, és ha azt így végig pacsmagolnád, biztos, hogy tiszta trutyi lenne a kezed, és az Always, legalábbis nekem azt az érzést kelti, pedig olyan tök jó beszívja, hogy igazából ránézel, és azt látod, hogy ah, nincs is olyan sok cumó rajta, pedig de, csak beszívja, és ha azt pacsmagolnád végig, sokkal-sokkal tisztább lenne a kezed. Szóval, hogyha valaki olyat keres, akkor abszolút tudom ajánlani az Always-t. Legalábbis nekem bevált. Anyukám például rühelli. Neki pont ezért nem tetszik. Szóval igazából mindenki más. És nekem az illata is nagyon tetszik ezeknek. Ennyi lett volna, azt hiszem, ennyi, tényleg ennyit akartam mutatni. Tehát ennyit szedtem most össze. Mennyi ideje megy? Ó, 17 perc. Hát akkor annyira mégsem lesz rövid videó. Hát, ezek voltak az utóbbi időben az ilyen kis spontán szerzeményeim. Persze most egy-kettő ilyen dolgot, mint a kaja bevásárlás, a kutya kaja, stb. Ezeket nem fogom megmutatni, illetve biztos van még egy-kettő, amit csak úgy nem jutott eszembe. De hát ennyi lett volna. Ha tetszett a videó, akkor nyomj a like-ra, és iratkozz fel a csatornámra, hogyha esetleg még nem tetted meg. Én Szani voltam, legközelebb újra találkozunk. Sziasztok!